köszöntelek benneteket a Leopold bajnokok ligány sajtótájékoztatója, nem volt Szeged mérkőzés után. Dear ladies and gentlemen, let us welcome you at the press conference after the Velux CHF Champions League game of Molpix Szeged against KIF Kolding Copenhagen. Engedjétek meg, hogy bemutassam a sajtótájékoztató résztvevői, a vendégek játékosa Nikolaj Enderleit, Carlos Ortega, a vendégek mestere, Van Carlos Pásztor, a Molpix Szeged trénere, Ancsin Gábor, a Molpix Szeged válogatott játékosa, és Márko Krivokapics, a Molpix Szeged másodedzője. Let us introduce the gentleman at the table. Nikolaj Enderleit, player of KIF Kolding Copenhagen, Antonio Carlos Ortega, head coach of the guest team, Juan Carlos Pastor, head coach of Molpix Szeged, Ancsin Gábor, player of Molpix Szeged, and Márko Krivokapics, assistant coach of Molpix Szeged. Megkérném a vendégek mesterét, Carlos Ortegát, hogy értékelje a mérkőzést. Please, Mr. Ortega, evaluate the game. Gratulálunk Szegednek, nagyon jobb csapat volt, no? I think we were good only the first 15 minutes. After that they changed in defense 6-0. We are having a lot of problem in attack till now, and our defense wasn't the best after that too. But especially in the second half, we lost amazing balls, and they broke the match absolutely. Firstly, he congratulated to Szeged in Hungarian language. Utána pedig elmondta, hogy körülbelül az első 15 percben játszottak jól, akkor a Szeged 6-0-es védekezésre váltott, teljesen megállította az ő játékukat. A második félidőben olyan labdákat vesztettek, amelyek hihetetlen számba megy, és gyakorlatilag ezzel Szeged megtörte a csapatát. Hihetetlen fiatal a csapata, ugye sok rutinos játékos mellett rengeteg fiatal van. Milyen elvárásokkal szerződött Dániában? You have players both very young and rather old. What was your expectation when you signed to Copenhagen? First of all, we have a lot of players over 33 and a few young players. We don't have only Igropulo has 30 in this age. Between 21 and 30, we don't have players. So in the future, I think the team needs this kind of player to develop a little bit more the team. No? The situation of our situation in Champions Leagues, we knew before that it's very difficult that we pass, and for us in the future we have to be focused on the Danish League is the most important. No? But we need time. We only work together 6 handball sessions. This is nothing. I saw a lot of doubts. We want to defend today in defense. It's normal. Some of them, or most of them, is normal, but not 3 or 4 times the same during the match. No? I'm worried or I'm sad because of that. But we need training session, of course. We need at least after 1 month. I think and I'm sure the team will be. I hope will be better. No? Elmondta, hogy igen, tehát 33 évesnél idősebb játékosai és nagyon fiatal játékosai vannak. Ugye a kettő között ilyen 21-től 30 éves csak az Igropulo van, tehát egy ilyen érdekes csapat. Nyilván tisztában voltak vele, hogy a bajnokok ligájában az, hogy a következő körbe kvalifikálnak már nagyon nehéz, hiszen nagyon kevés pontjuk van, de összesen 6 edzésük volt együtt, amióta ő a vezetőedző. Nyilván az alatt nem tudta megváltani a világot. Idő kell neki ahhoz, hogy a csapatán visszalássa azt, amit szeretne. Nagyon sok olyan hibát vétettek védekezésben, ami egyszer elfogadható, de többször már borzasztó. Úgy gondolja, hogy egy hónap múlva már reméli, hogy viszont fogja látni azokat, amiket ő elképzelt. Következzen Van Carlos Pásztor, az első szó természetesen a gratulációi, és aki mondja, hogy a mérkőzést. Now Juan Carlos Pastor, first of all, congratulations, please also evaluate. Bueno, para nosotros era muy importante este partido, porque veníamos después del europeo y el otro año no estuvimos muy finos. Nagyon fontos meccs volt ez a mai nekünk, mert visszajöttek a játékosok az Európa-bajnokságról, és tavaly rengeteg problémáink voltak a Fedrán. This match was very important for Szeged because the players have just returned from the European Championship
And last year in February we had quite some problems with this thing. Y ha sido muy importante dos cosas. Una, que todo el mundo ha participado mucho y que he visto a mis jugadores disfrutar en el campo. Y eso es muy importante para el futuro. Van egy nagyon fontos, és két nagyon fontos dolog. Az egyik az az, hogy mindenki tudott ma a meccsen játszani és hozzáadni a nagy sikerhez. A másik meg az, hogy mindenki élvezte azt, amit csinált. There were two very important things today, that everybody of the team was able to contribute to this victory that we have achieved here, and it seemed that everybody's enjoying the playing of handball. Luego seguro que Cordy con el tiempo va a jugar muy buen balonmano. Necesitan tiempo, como todo el mundo, nuevo sistema, nuevo entrenador, paciencia, trabajo, y seguro que Cordy le dará muchas alegrías a sus aficionados y ellos mismos. Biztos abban, hogy a Kolding a jövőben nagyon jó fog kézilabdázni, mindenhez időt kell és új edzőjük van, úgyhogy új rendszert fognak képviselni, és úgy gondolja, hogy a jövőben nagyon nagy meccseket és sok örömet fognak hozni a saját szurkolói. He believes, he's certain that Kolding is going to play very good in the future, but of course they have a new coach, they require more time to do what they can, but he is certain that they are going to bring a lot of joy for their supporters in the future. Y para terminar, nosotros tenemos que seguir pensando en el día a día. Nada más, siguiente partido, y seguir con esta actitud y esta paciencia, que empezamos mal, pero al final, con paciencia, pudimos remontar la situación y controlarla y terminar cómodamente. Nekünk meg folytatni kell ezt a ritmust, vagy ezt a filozófiát napról napra, és igyekezni minden nap jobban játszani, úgyhogy Empezaron mal, nos tuvimos paciencia. Rosszul kezdtük a meccset, és türelemmel tudtuk jó, vagy hát viselni a meccsbe, és úgyhogy a türelmes. Szeged has to follow the path, the philosophy what they have started. They are playing day by day much better and better. We started the game quite badly, but we had the patience to get back in the game and then to turn the tides. Köszönöm Juan Carlos Pásztornak, következő a vendégek játékosa Nikolaj Enderleit. Gondolom nem erre számított, hogy jobb eredményben bízott. Now the player of the guest team. We suppose that you didn't expect such a feat here today. Did you expect something better? Yeah, of course. We always go to the match for the win, but we are a new team. As Carlos said, he has just we have not trained that much together, so we need more training sessions to get better and implicate the new tactic. Természetesen jobb eredményben bízott, mindig úgy mennek, hogy győzni szeretnének minden mérkőzésen, de hogy az edzőjük is mondta, egy nagyon új csapat, új edzővel, alig voltak még együtt, nem tudták megvalósítani azt, amit meg kellett volna, ezért volt ilyen nagy arányú a vereség. Nagyon jól kezdték a mérkőzést, mi történt, amikor a Szeged átvette a vezetést, mi lett ott a döntő? Your start of the game was quite good, you were leading, but then Szeged was able to turn the tide. What happened? I always believe that when I get the chance, I just gotta take it. So I go for the goal, but still we got some tactics to follow, and it didn't went that well. In the end of the game, we have a lot of young players in the same time, so yeah, a lot of unroutine guys at the same time. Úgy gondolja, hogy leginkább azért volt ekkora változás a mérkőzésképpen, nagyon sok fiatal játékos volt egyszer a pályán, nem volt meg a nemzetközi rutinjuk, ez volt a döntő. Szépen köszönöm, következő Ancsin Gábor, a Martis Szeged válogatott játékosa. Gabi, gondolom, ti is azért egy szorosabb és nehezebb meccsre számítottatok, hát nehezen indult, a vége azért sima, talán is nem neki. Now Gábor Ancsin, national team player of Martis Szeged. Gabi, we believe that you were expecting a much tougher game.
what happened? Abszolút, én személy szerint nem erre számítottam, hogy végére ilyen könnyen lesz a siker. Nehezen kezdtük a mérkőzést, erre majd oda kell figyelni, mert jövő héten egy Barcelonával biztosan nem engedhetjük meg magunknak. Viszont az tényleg nagyon pozitív, hogy egy igazi csapatmunkával tudtunk nyerni. He was not expecting this, of course. They started the game quite badly. This they must correct because next week they're going to Barcelona and they cannot afford such mistakes there. But then they were able to achieve victory with real team effort. Hál' Istennek jöttek a gólok is tőled, gondolom, hogy betaláltál egyre nagyobb lett az önbizalmad, de ez nagyon kellett. Luckily you were able to score the goals, your self-confidence came. We believe this is very useful. Nagyon örültem neki, hogy segíteni tudtam a csapatnak, főleg így, hogy ugye a Zsolti még sérüléssel bajlódik. Remélem, hogy ez utána is így lesz, és közösen meg fogjuk tudni oldani ezt a posztot. He's very happy that he was able to help the team, especially now that Zsolt Balog is injured. He hopes that when Balog recovers together, they will be able to solve the problems of this position. Voltak nagy gólok a mérkőzésen, tiéd volt nagyobb, vagy Nikói? Nikói. There were some big goals during the game. Whose was bigger, better, yours or Nico's? And he said it was Nico's. Én szépen köszönöm Ancsikának, azért Márko Krivokapicsot is szolgáltassuk meg. Márko azért, mondom, így jó érzés, és oda ülni, és egy picit talán hátradőlni idézőjelben, hogy milyen sima lett ez a győzelem. And now let's talk to Márko Krivokapics. You didn't expect such a good victory. How did you feel? De én annak örülök, ahogy mondta a mester is, hogy ez a február sokkal jobban indult, mint a tavaly. Ez egy nagyon fontos dolog, de a másik dolog meg az, hogy ahogy a Gabi, ugye a többiek is, akik eddig nem játszottak annyi percet, játszottak sok percet, meg nagyon jól teljesítettek. Ez nagyon fontos a csapatnak, hogy ennyi jó játékossal tudjunk játszani a jövőben. He agrees with Coach Pastor that the two important things were that they were able to start February so good and that all those players who didn't have the chance, didn't have so much minutes before, were able to contribute so good to the team effort. Köszönöm. Thank you. Tétek a terep, van-e kérdésetek? Any questions? Nincs, nagyon szépen köszönöm a Sabi Látoszat.